Sziasztok! Süllőfészek horgásztanya építkezés folyamatairól újabb videó. És a legutóbbi videó óta ugye ide már felkerült egy nagy kapu nádburkolattal, illetve egy kis kapu. Itt az első helységben ugye mondtam az előző videóban, itt majd egy fürdő WC tusoló lesz kialakítva, illetve itt egy pici nyári konyha. Hát ezzel a fejlemény odáig jutott még csak el sajnos, hogy volt a gép, és ugye kiásta itt végig le a csatornának, ugye a szennyvíz csatornának a vezetékének a zárkot. Ja, igen, elől fölkerült a villanyoszlopa, bekerült az új villanyoszlop a helyére. Kicsit felvert a gaz ez idő alatt, ugye a placot elég rendesen, úgyhogy majd ez lesz vágva. Ide kerül be az emésztő gödör, illetve egy szennyvíztartály tulajdonképpen, tehát az annak a gödre. Egy 3 köbméteres szennyvíztartály lesz, egy ilyen biológia úton lebomló, ilyen tablettás szennyvíztartály, ami ide majd behelyezésre fog kerülni. Ideiglenesen hozattam ki egy toj-toj WC-t, hogy lehessen az embernek azért itt a munka közben meg nappal ugye hova elmennie WC-re. Raklapokat hoztam, rengeteg ilyen egyutas raklapot, ezekből raklapbútort fogok majd készíteni, illetve itt a egyik klímaberendezés, majd mondom, hogy hova fog kerülni. Csináltam egy ilyen kerti tusolót, egy 220 literes műanyagtartály csappal, ezeket is használt raklapokból készítettem ugye az oldalfalat, illetve majd egy ajtó fog ide rákerülni. Egy beton placot készítettem neki, és zárt szelvényből csináltam meg magát a keretet. Egy pár paradicsompalántát már ültettem, illetve ugye, amint látjátok, az egyik oldali kerítés is készen van. Fölkerült rá az a belátásgátló, árnyékolóháló. A lakókocsi elé került egy ilyen kis elősátor, van lent hűtőszekrény, kis asztal, gáztűzhely. Most ugye ide vagyok kiköltözve, ugye a munkálatok miatt is. Itt a klímának a beltéri egysége, ez kerül majd így a lakókocsiba felszerelésre, tehát klimatizált lesz a lakókocsi. Itt van a villanyóra doboz is elkészült, már most ugye jelenleg a szomszédtól hozom, Imre bátyámtól az áramot ideiglenesen, ameddig ugye a villanyszerelő nem érkezik meg, és akkor föl nem rakja az oszlopra a villanyóra dobozt, és ugye akkor be tudjuk adni majd az EON-hoz a kérelmet ugye a mérőhely kialakításával kapcsolatban. Reméljük, hogy minél előbb meg lesz, és akkor már van saját áram. 3x16 amper lesz egyébként, tehát ugye ipari áram is lesz, pontosan ugye a klímák miatt, mert ugye a lakókocsik, de 2 lakókocsi lesz, az mind a 2 klimatizált lesz majd. Hát azért néha a pecára is jut idő, itt vannak kint a pecabotok, amikor az idő engedi, azért csak lenézek a tiszára, és akkor horgászgatok egy picit. Kis szalonnasütő helyet csináltam, illetve bográcsozó helységet, valamelyik nap babgulyást csináltunk bográcsba. Holnap jön a favágó, ezt a fát ki fogom vágatni, ugyanis az a tervem, hogy ez a lakókocsi, ez a fa útban van, eddig a fáig le fog jönni teljesen, és bekerül a végleges helyére, és egy fix 2,5 méter x 5 méteres fix teraszt fogok építeni a lakókocsi elé, ami be lesz építve teljes mértékben, tehát egy plusz helyiséget fogok, egy 2,5 x 5 méteres helyiséget fogok hozzáadni, ahol lesz majd az egyik sarokban sarokörő garnitúra, az egyik oldalba pedig ugye a konyha fog kikerülni, körbe lesz burkolva, le lesz szigetelve, és ugye ebbe a magasságba fogom felhozni ugye a bejáratát, ez 40 centire van a földtől. És aztán ide kerül majd a másik lakókocsi, ennek a lakókocsinak a helyére, vagy talán egy picit följebb, az egy nagyobb lakóautó lesz, illetve lakókocsi lesz. Ez 4 személyes, illetve, bocsánat, ez 3 személyes, tehát van bent egy 2 személyes nagy ágy, illetve ezen az oldalon van bent egy 1 személyes kis ágyikó, viszont hogyha meg lesz csinálva a fix terasz rész befedett előtt, szoba rész, akkor oda is egy a sarokülő garnitúra kihúzható, ott is 2-3 ember kényelmesen el fog tudni aludni, tehát egy lakókocsiba 6 ember kényelmesen, nyugodtan el tud majd férni. Az idei terv az kb. Idáig jut, illetve itt a kerítést behozom ebbe a vonalba, idáig lezárom, egy kis kapuval nyilván, és ami házak majd hátul vannak, ugye, hát az majd a jövő zenéje, az egy 5 éves tervvel lesz benne, azokat majd felújítgatni, és azokat is lakhatóvá tenni. Egyelőre ennyi, jelentkezek majd a fejleményekkel, sziasztok!